Az egészséges étel nagyon fontos. Az erős testnek és a friss elmének. Az étel ad energiát. A testnek a növekedéshez és a mozgáshoz. Sok gyümölcs, zöldség, gabona, tej és tojás segít, hogy egész nap aktívak legyünk. Az egészséges étel segít figyelni, és megvéd a betegségektől. A sok vízivás is nagyon fontos. A gyors ételek finomak, de nem egészségesek, ha sokat esszük őket. Ha már fiatalon egészségesen esszünk, tovább élhetünk. Az egészséges étel segít, hogy jobban aludjunk, és jobb legyen a kedvünk. Ezért az egészséges étel az első lépés a jó élethez. Az egészséges étel nagyon fontos az erős testnek és a friss elmének. Az étel ad energiát a testnek a növekedéshez és a mozgáshoz. Sok gyümölcs, zöldség, gabona, tej és tojás segít, hogy egész nap aktívak legyünk. Az egészséges étel segít figyelni, és megvéd a betegségektől. A sok vízivás is nagyon fontos. A gyors ételek finomak, de nem egészségesek, ha sokat esszük őket. Ha már fiatalon egészségesen esszünk, tovább élhetünk. Az egészséges étel segít, hogy jobban aludjunk, és jobb legyen a kedvünk. Ezért az egészséges étel az első lépés a jó élethez.